Fél 5 van, és most szedjük fel a subáikat, és megindulunk a Dolomitokhoz. Ma lesz az első útunk így együtt egyébként. 2 napot leszünk a Dolomitokba, és akkor onnan megyünk majd tovább Toszkánába. Nyár, távol a hétköznapok zajától, édes vízű szerelmem, nem hallani az élet bajáról. Vitorlák a napsütésben, hulló csillag a holdfényében, szőlőfűvön a vízparton, szerelem kék hullám. Megérkeztünk a tóhoz. Ez a távolabbi parkoló, egy ilyen 800 méterre van a tótól. Itt 7 euró egy napra a parkolás. Van lehetőség elektromos autót is tölteni. Megérkeztünk a fonetikusan kimondva Braies tóhoz. 8 órát jöttünk Budapesttől, de nagyon könnyedén leértünk, nagyon jó volt a forgalom, és igen, ahogy látjátok a háttérben, nem egyedül utazunk, hanem a Suba házaspárral. Egy kis promó videó, a White Fox tulajdonosai, alapítói. Ajánljuk őket sok szeretettel. Szerencsénk van, hogy fotósokkal és videósokkal érkeztünk most ezzel a helyszínre. Dolomitok, illetve Toszkána lesz az úti cél, 6 nap. 7. Utazásokkal együtt. Egy hét. Úgyhogy és ebből 2 nap Dolomitok, maradék majd Toszkánából jön. Igen. Most meg tudjuk, hogy dolgoznak. Figyelünk! Ez is nem libero senza di te, libero di andare dove ancora non so, ma ci vado, io ci vado, e non ti vedo, non parlo, non sento, ed io sono sempre lontano da te, ma in questa vita che voglio per me, posso fare tutto quello che mi pare, di pace e felice, libero, libero, fare del rock, suonare ogni sera e sentire lo shock, di inventare un bel giro di blues, di rock and roll. P2-es parkolóba tettük le az autót, és most már visszafele megyünk. Egy olyan bő 2 órás az út, körbe a tó körül, ami 3,7 km hosszú. Tehát nem hangzik úgy, hogy hosszú út, meg nagy út, de emelkedők vannak benne, bizonyos részeken nagyon süt a nap, meg hát nem utolsó sorban gyönyörű szép a tó, tehát hogy megállunk, tátjuk a szánkat, nézzük a csónakázókat, kicsit belemegyünk, jó hideg, de hát nagyon szép, mindenként megéri. Kellemes az út, ahol pedig árnyék van, ott abszolút picit megállunk, fújunk párat, pihenünk. Ja, és vannak tehenek egyébként. Ja, igen, vannak tehenek, nem tudom, ki eresztette oda be őket, egy hatalmas nagy kolompal a nyakukba. Igen. Azért is volt ilyen hosszú ez az út, mert azért megálltunk egy páros fotózásra, ami azért nem 5 perc. Igen, kicsit átöltöztünk, visszaöltöztünk, vízbegázoltunk, de majd mutatjuk kulisszatitkokat. Volt benne ilyen is, de kellemes tempóban, tényleg parkolótól vissza a parkolódik, egy 2 óra lett. Megérkeztünk a Kadini kezdetű hegyekhez, ezekhez.
most oda fogunk áttúrázni, a legfelső parkolót választottuk, ahova előre kell foglalni egyébként időpontot, és 40 € egy autónak a belépője, és meg kellett változtatnunk ennek a napnak az úti tervét, mert nem volt már csak délután 5 órára parkolásra lehetőség, hely. Hát eddig rohadtul nincsen tele. Hát most már nincsen tele, de egyébként nem is 5-kor jöttünk be, hanem most már 5 óra 20 van, de nagyon-nagyon szép, és itt velünk szemben olyan hegyek is vannak, amik itt benne vannak a felhőbe. Szóval nagyon, nagyon szép. Senza improvvisare per sentire la mia libertà. Cara, oggi io sono cambiato, sono innamorato. Prima del rock si sa, ti amo, ma la musica mi prende sempre più. Libero senza di te, libero di andare dove adesso io so. E ci vado, sì ci vado, e non ti vedo, non parlo, non sento. Itt vagyunk a csúcsnál, ugye mutatjuk, hogy mekkora sor van. Hát olyan ilyen 20 percet állunk, hát igen. igen, negyed óra, 20 perc, hogy az ember feljusson, de nagyon szépen mindenki megvár mindenkit, úgyhogy mindenki tud sztárfotót lőni, videót, drónfelvételt, akinek igen. Olyan drónja van, hogy nem fújja el a szél, de itt nagyon hűvi van. Azt meg, hogy mondjuk, és fél hét múlt. Non sento, compro una Vespa, la metto in garage e ogni mattina mi faccio un dressage e poi passo lungo il viale. Io non voglio più essere banale. Rimettiti in sesto, poi deciderò se con l'aquilone su te passerò. Fatti trucco, fallo adesso, tanto sai che per me fa lo stesso. Sorridi, sorridi. Ez volt a kis szállásunk, Hotel Panoramik. Hát majd föntről megmutatjuk a kilátást, mert onnan sokkal jobban panoráma volt. De nagyon jó kis szállás volt. Talán még bővül is. Vagy az egy másik lesz. Megyünk tovább egy völgybe. Megérkeztünk, akkor majd pontosítjuk a pontos helyet. Megérkeztünk Szent Magdalénába. Megnéztük a kis templomot itt a mező közepén. 2 eurós parkolási díj van egyébként, maximum 2 órára, és csak 2 eurót lehet fizetni, sem kevesebbet, sem többet, és 4 eurós belépő van fejenként, lehet fizetni kártyával mind a kettőt egyébként. Megpróbáltuk apróval fizetni a parkolást, és nem tudtuk, mert nem tudott visszadni ugye a gép, és akkor megkérdeztük itt az egyik olaszt, aki végzett, hogy fel tudná váltani a 20 centesünket egy 10 centesre, és azt mondta, hogy sajnos nem tudja, viszont odaadta a parkolójegyét. Úgyhogy igazából a parkolást azt nulláztuk, úgyhogy mi is most ezt vesszük, és mi is továbbadjuk. Tanto sai che per me fa lo stesso. Sorridi, sorridi, la vita però non mettere i guanti e di là sali giù può piacerti ed essere fuori è il tuo mondo se vuole scegli tu. Cara, tutto ormai è cambiato, ma tu hai continuato a restare nel tuo tempo blu. Cara, perdo un po' il tuo amore. Megérkeztünk vonattal Manarolába. Letettük az autónkat Vespasiába, egy közeli parkolóba a vasútállomásnál. Oda sétáltunk és megvettük a jegyeket, ami egyébként 8 euró per fő per irány. És most leszálltunk a vonatról, és ez a látvány fogadott minket. A színes házak pedig ott vannak a másik oldalon. Megnézzük, aztán megyünk fürödni, és majd jövünk vissza. Sento nel cuore che la nostra vita sai è sempre ormai legata a noi e sempre lo sarà.
azt hallottuk, hogy Pisában nagyon sok az autófeltörés, ezért kerestünk interneten egy olyan oldalt, ahol be lehet rakni boxba az autót, ez 3 euró óránként, és Tower Parking. Igen. Az a neve a helynek, de egyébként mutatom, ott ül egy kis kuxliban egy nő. Itt a kint is biztonságos, de úgy voltunk vele, hogy hát tényleg rengeteg helyen olvastuk, hogy felhívták a figyelmet arra, hogy sajnos nagyon sok autót feltörnek, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy betesszük egy boxba. Hát itt volnánk a pisai Ferde-toronynál. Valóban Ferde. És ajánljuk a korai órákat. Mi 8 órakor értünk ide, és jóval kevesebben voltak. Most van 8:40 körül van, és jóval többen előjönnek. Tehát tényleg, ha valaki szeretne olyan képet, hogy ne legyenek rajta 8 millióan, akkor érdemes kicsit korábban kelni. De egyébként most is jó, ugye 8:40 is. Bazárosok is még csak most kezdenek kipakolni. Ja, és megnéztem, azt hiszem 5,5, ugyanis 5,5 fokos dőlészöge volt a toronynak, hogyha mutatod, hogy még ennél is jobban dől. Eljöttünk egy borvidékre, borkóstolóra. Inkább megmutatjuk, hogy hova, nem próbáljuk meg kimondani. Erre a helyre jöttünk. Előre kellett foglalni, a nagy csomagot választottuk, ami 30 euró volt, úgyhogy 2 tálat kaptunk, amiből tudtunk enni, és 4 féle bort tudtunk megkóstolni. Mesélt a borokról, de egyébként az nagyon tetszett nekünk, hogy ez egy privát hely, tehát csak a mi csapatunk volt, 11 fő itt. Nagyon kis hangulatos helyen vagyunk, kabócák hangját lehet hallani, és abszolút megérte, 2 órát töltöttünk itt, de erre jöttünk, most múlt 2 óra 5 perccel. Amici miei venite, qui c'è una novità, l'orchestra del paese ci vuole far ballar, e allora tutti pronti, in pista noi scendiamo, mano nella mano e gran festa ci sarà, la migliore coppia di sicuro vincerà, Rosaria la mia bella ondeggia qua e là, e questa tarantella gli dà felicità, io prendo la sua mano, la porto sul mio cuore, e mentre noi balliamo le dichiarerò il mio amor, mentre noi balliamo le dichiarerò il mio amor. Vai di qua, vai di là, segui il ritmo e si farà, la più bella tarantella è proprio questa qua, e vedrai che tutto il mondo poi ci invidierà.
giro dopo l'altro non mi dovrò stancare. Rosaria la mia bella, lei vuole ancora danzare. Io stringo la sua mano in segno del mio amor e le sussurro piano, sei la gioia del mio cuore. Le sussurro piano, sei la gioia del mio cuore. Vai di qua, vai di là, segui il ritmo, non sbagliare. La più bella tarantella amore è questa qua, e vedrai che tutto il mondo poi ci invidierà. Vai di qua, vai di là, segui il ritmo e si farà. La più bella tarantella amore è questa qua, ora tutto il mondo tu lo sai ci invidierà. Vai di qua, vai di là, segui il ritmo e si fa. Szent Zsimányú egyébként a 12. és a 14. században érte a világkorát, és összesen azt hiszem 70 torony volt a városban, de egyébként nagyon kis jó hangulat van még mindig a város, megvan ez a középkori hangulata, és mondhatjuk azt, hogy Toszkán egyik legkülönlegesebb városa, és hát itt egy világbajnok fagyit is itt meg lehet kóstolni. La più bella tarantella amore è questa qua, ora tutto il mondo tu lo sai ci invidierà. Balla, balla, balla con lui, non me ne frega niente. Balla tutta la notte, balla per 1000 ore. Balla, balla, balla con lui, tu mi spezzi il cuore. Balla, balla, balla sempre. Na hát ma van az utolsó napunk, ma megyünk Firenzébe, és úgy volt, hogy kocsival megyünk, de reggel, amikor fölkeltünk, akkor megnéztük a vonatot, és igazából sokkal jobb alternatíva, így a vonat olcsóbb is, és gyorsabb is. Nem kell szórakozni ugye a parkolással sem Firenzébe, mert itt találtunk egy ingyenes parkolót itt a vasút mellett. A vonat egyébként az 7,6 euró per fő per irány, úgyhogy igazából tényleg sokkal jobban jön ki így az egész. Megyünk Firenzébe, meg Uffizibe is. E non soltanto una volta, tu sei ormai nel mio mondo, non ne potrai più uscire, non so più cosa fare, altro che aspettare. Balla, balla, balla con lui, non me ne frega niente, balla tutta la notte, balla per 1000 ore, balla, balla, balla con lui, tu mi spezzi il cuore. Balla, balla, balla sempre, balla per 1000 ore. Io ti amavo come il cielo e le stelle, ma tu mi hai deluso e non soltanto una volta. Tu sei ormai nel mio mondo, non ne potrai più uscire, non so più cosa fare, altro che aspettare. Tu mi hai deluso e non soltanto una volta. Tu sei ormai nel mio mondo, non ne potrai più uscire, non so più cosa fare, altro che aspettare. Nem vettünk már fel Firenzében videót, de egyébként legelőször ugye a parkolást mondtuk, meg volt még az autó, nem érte semmi baj, és ingyenes volt valóban. Visszafele a vonattal viszont pórul jártunk,
olyan értelemben, hogy hát ilyen 10 perccel indulás előtt, 11 perccel indulás előtt szerettük volna megvenni a jegyet, és már azt mondta, hogy nem tudunk venni, mert minden jegy elkelt. Úgyhogy egy fél órával későbbire tudtunk csak így jegyet venni, viszont az nem volt gyorsított járat, hanem minden megállónál megállt, úgyhogy így hosszabb volt a menetidő, de egyébként klimatizált, meg viszonylag tartja a menetidőt a vonat, meg ahol felszálltunk Firenzében, az egyébként a végállomás volt, tehát nyilván ott már korábban benne állnak és fel lehet szállni. Az Uffizi képtár nagyon-nagyon megéri, mi egyébként online vettük meg a jegyet, és ahogy megvettük, akkor kaptunk 2 ilyen QR kódos belépőt, amivel nagy gázzal meglódultunk a beléptető rendszerkapukhoz, meg ilyen átvizsgáláshoz, ahonnan visszairányítottak, hogy előbb ezt az elektronikusat valódi fizikális jeggyé kell váltani. Pikpak meg volt az is, tehát ezt a 3-as kapunál lehet, oda mentünk, hölgyemény azonnal nyomtatta ki, mentünk vissza az 1-es kapuhoz, és akkor ott, mint a reptéren át kell menni egy ilyen biztonsági ellenőrzésen, hogy táska, minden, ami nálunk van. Annyi, hogy itt fél liter vizet beengednek. Nagyon rendesek. Mint utólag rájöttünk, valószínűleg azért, mert nincs bent klíma az Uffizi képtárban. Van 1-2 hely, ahol hűvösebb van, de vannak olyan helyek, ahol kifejezetten füllettség és fullasztó a levegő. De nagyon szép dolgok vannak bent, tényleg Botticellinek a Vénusz szülesztése, nekem talán az volt a csúcs, de bent van a medúza feje is, meg hát nem tudok felsorolni mindent, de benne lesz a videóban. Mi több mint 2 órát bent voltunk, és nem olvastunk el minden betűt, szóval azért itt az ember el tud lenni, főleg, hogyha mondjuk ilyen fülessel megy valaki, és akkor még hallgatja azt is, amit mondanak pluszba. És egyébként maga Firenze is bejárható úgy. Tehát, hogy egy nap az, hogy elmész Firenzébe, megnézed a látványosságokat, meg mondjuk bemész az Uffizibe, mi például egyébként, ahol a Dávid szobor van, az az akadémia, oda például nem mentünk be, de lehet venni kombinált jegyet, hogy Uffizi és az akadémia, és akkor mindkettőt meg lehet nézni. Az Uffiziben több híres látnivaló van, a másik az inkább a Dávid szobora, az wow, ami ki van ott rakva. Nekünk az most így nem fér bele az időnkbe.